Az Il Maquillage Professional Makeup a világörökség részét képező Andrássy úton a 4-es szám alatt álló egykori Harkányi palotában alakította ki dekorkozmetikai birodalmát. A vállalkozás sikertörténete a 70-es évek elején Amerikában indult, Ilana Harkavy irányításával. Ez volt az első olyan cég, amely nem csak kitalálta, hanem meg is valósította nők ezreinek titkos álmait. A szemhéjpúderek széles színválasztéka, a sokféle alapozó textúra és a professzionális minőség jellemzi termékpalettánkat. Szolgáltatásaink másik fő irányvonala az Il Maquillage Akadémia, ahol 5 lépcsős tanfolyamon profi sminkeseket és maszkmestereket képzünk. Az egymásra épülő kurzusok eredményes elvégzésével megszerezhető diploma lehetőséget nyújt arra, hogy izgalmas nemzetközi karriert kezdhessenek tanulóink a kurzuson elsajátított ismeretek birtokában, a divat, a színház, a televíziózás és a filmgyártás világában, vagy akár személyi sminkesként. Az Il Maquillage célja, hogy Magyarországon is mindenki számára elérhetővé váljon a külföldön már jól ismert dekortermékcsalád.